Ha azt a szót halljuk, hogy szimuláció, biztos önöknek is első körben a számítógépes játékok jutnak eszükbe. De képzeljék, léteznek ipari szimulációk is. Most egy olyan cégnél járunk, akik ilyen szimulációkkal foglalkoznak, és munkájuk eredménye akár a repülőgépgyártásnak is nagy segítség lehet. Hogyan kell elképzelni egy ipari szimulációt, és mire szolgál? Egy ipari szimuláció során tulajdonképpen mi virtuális modelleket építünk, az ilyen célszoftverekkel, és ezekkel a célszoftverekkel vizsgáljuk a virtuális térben, hogy ezek a repülőgépek, vagy egyes alkatrészei, vagy akár másféle alkatrészek hogyan viselkednek a terhelés alatt. A célunk elsősorban a áramlástani és a szilárdságtani viselkedések vizsgálata, illetve a termékek optimalizációja annak érdekében, hogy minél optimálisabb teljesítményt tudjunk kihozni, repülők esetében csökkentett tömegből például. Mondjuk, hogyha a széláramlást és a külső behatásokat szimuláljátok egy repülőgépnél, miért van jelentősége, és hogyan működik maga ez a fajta szimuláció? Egy repülőgépnél, mivel a levegőben repül, ezért kiemelt fontosságú, hogy a széláramlásokat, illetve magát a megfúvást tudjuk szimulálni. Úgy kell elképzelni a mi esetünkben egy áramlástani szimulációs modellnél, hogy magát a repülőgépet körülvevő áramlási teret modellezzük, tehát nem is magát a repülőt, hanem úgymond egy negatívját. És mi az áramlási tér peremfeltételeit definiáljuk, és azt vizsgáljuk, hogy a levegőáramlás hogyan alakul ki a repülőgép körül. Nemrégiben zártatok egy nagyon sikeres projektet. Ennek mi volt a célja? Ennek a pályázati munkának a célja elsősorban a virtuális légcsavar modellünk kidolgozása volt, aminek a legnagyobb fontossága az ilyen szimulációk során, hogy a légcsavar áramlását is figyelembe tudjuk venni. Az, hogyan hat a sárkányszerkezetre, illetve milyen interakció keletkezik a sárkányszerkezet és a légcsavar körül. Hogyha ezek nem pontosan és nem tökéletesen működnek, milyen probléma állhat fenn? Általában ezek nem pontos összehangolással még nem okoz problémát, viszont a piaci körülmények miatt is most már a kisgépes iparban is egyre fontosabb az optimálás, így a hatékonyság növelése a légcsavarnak, illetve az együtthajtásnak. És ezeket az együtthatásokat tudjuk együtt vizsgálni, szimulálni, és ezzel optimálni a terméket, nem csak külön a légcsavart, és nem csak külön a repülőt, hanem őket együtt, mint egy egységet alkotó rendszer tudjuk szimulálni és optimalizálni. És ezzel például növelhető a tolóerő, vagy javítható a hűtés a repülőgép belső égési motorjain. Mik a jövőbeni terveitek? Van-e valami nagy projekt, nagy cél, amire most készültek? Ez alatt a projekt alatt olyan eljárásokat sikerült kidolgoznunk, amikkel már most is együtt tudunk működni nagy légcsavargyártókkal, illetve nagy repülőgépgyártókkal is, és az ő visszajelzésük alapján szeretne továbbfejleszteni egy újabb pályázati munka során ezt az eljárást, amivel egy kapcsolt áramlástani és szilárdságtani szimulációt és optimalizációt tudunk létrehozni. Hogyan kell elképzelni egy ilyen típusú cégnek a működését, kialakítását, hogy mondjuk a kezdetektől szeretnénk nézni? Az iroda 2002-ben alapult, pontosan abból a célból, hogy hogyan tudunk Magyarországon ebben az ipari és politikai környezetben egy olyan mérnököredet felépíteni, ami tényleg magas hozzáadott értéket tud biztosítani nem csak Magyarországon, hanem a régióban is. Ennek egyik eleme az volt, hogy a kezdetektől, én már egyetem során 96-ban végeztem a Műszaki Egyetemen, foglalkoztam és foglalkozom már nem annyira szoftverekkel és szoftverforgalmazással. Az iroda innen indult. És volt egy-két komolyabb partnerünk, akik hittek bennünk, ugyanúgy, ahogy mi is hittünk saját magunkban, mert ennélkül nem fog menni semmi. És szerencsénk is volt, és jó helyen voltunk jó időben, ezáltal megerősödött a cég. Kialakult két nagy ágazat, az egyik az ipari automatizálás, a másik pedig a szimulációs ágazat. Büszkén jelentem ki, hogy jelenleg nagyjából 100 embert foglalkoztatunk, és a Közép-Kelet-Európában a legnagyobb független szimulációs tevékenységgel rendelkező csapat a miénk, több mint 50 ember dolgozik ebben a csapatban. És megemlíthető az is, hogy 2024 év eleje óta van egy kutatásfejlesztési csoportunk, pontosan amiatt, mert 2016 óta foglalkozunk különböző K+F tevékenységekkel. Az elején az nem volt olyan egyszerű a K+F tevékenység bevezetése az irodában, mert eléggé szerteágazó tudást és tapasztalatot igényel, és több olyan pályázatba is belementünk, aminek azt gondolom, hogy most már eredménye van. Hogyha mondjuk tanácsot kéne adnod valakinek, aki hasonlóban gondolkodik és szeretne ilyen sikereket elérni, mi lenne az elsődleges? Én azt gondolom, hogyha pénzügyileg, szakmailag és a konzorciumi tagokat is, vagy a beszállítókat is tudjuk validálni,
és betenni ebbe a rendszerbe, akkor szerintem a siker első lépcsőfokára már felléptünk. Mindenkinek azt javaslom, hogy szakmailag igazolja vissza saját magának is, mind az iparból, mind az egyetemekről, vagy a partneri köréből, vagy egy market study-t csináljon, hogy ennek van-e értelme, és érdemes ezzel foglalkozni.